Mi is ez a menopauza? Tulajdonképpen egy fiziológiás állapot, egy olyan állapot, ami a petefészek hormontermelésnek a kimerülésével járó állapotot hoz létre, és az ezzel kapcsolatos tünetegyüttes, illetve esetleges társbetegségek megjelenését okozza. Ez nem konkrétan betegségnek tekinthető, de egy olyan állapot, ami később betegségek kialakulását elősegítheti. Általában azt szoktuk mondani, hogy 50 és 55 éves kor között következik be a hölgyeknél legnagyobb számban a menopauza. Egyszerre jelenik meg szinte a libidócsökkenés a hüvelyszárazsággal. A lokális készítmény a hüvelyszárazsága nagyon jó kezelés tud lenni, kiegészítésként lehet lokális ösztrogénpótlást is alkalmazni. A síkosítás az max tüneti kezelés. A változókor nem egy betegség, hanem egy új életszakasz kezdete. Nem kell belenyugodni a hőhullámokba, a levertségbe, a libidócsökkenésbe vagy az alvászavarokba. A nőgyógyász szakorvos szerint az ösztrogén hormon tartósítja a hölgyeket. Ebben az epizódban dr. Papp Szilárd, PhD szülésznőgyógyász, nőgyógyászati daganatsebész, klinikai onkológus lesz a vendégem. Mit jelent az, hogy menopauza? Mit jelent az, hogy perimenopauza? Mit jelent az, hogy posztmenopauza? Alkalmazhatunk-e hormont? Mikor beszélünk arról a bizonyos retteget korról, rákról, hüvelyszárazság, libidócsökkenés? Bizony, ezek mind-mind kihatással vannak a menopauzában egy nőnek az életére. Én Gonda Jónás Mónika vagyok, a Menopauza Andropauza ambulancia megálmodója és alapító tulajdonosa. Ha már benne vagyunk a menopauzában. Eltelt az a 12 hónap. Azt gondolom, hogy az igazi tánc utána jön. Tehát, hogy szerintem rengeteg nő ezzel így van. Tulajdonképpen mi történik velünk, akik elveszítjük ezt a hormontermelésünket. Tehát nem csökken, nem fogyóban van, hanem konkrétan ez most nem működik. Ez nincs jelen a szervezetben. Tehát aki ennek a tüneteit átéli nap mint nap, akinek ebből már más társbetegségei is megjelentek, és akár mondjuk már, igen, mondjuk ki, különböző szív- és érrendszeri problémái vannak, ott mit lehet tenni? Egy pillanatra még egy utolsó tünetegyüttest azért mindenképp megemlítenék, ami abszolút és markánsan tapasztalható a pácienseknél ugye ebben az életszakaszban, ez pedig a pszichológiai tünetegyüttes. Igen, ez olyan tünetegyüttes, ami rendkívül mértékenben csökkenti az életminőséget, vagy rontja az életminőséget. Tehát itt említetted ezt a pszichés ködöt, vagy hát mondhatjuk memóriazavaroknak, az agyi működést is, ugye. Az szörnyű, és a hangulatingadozásaink. Az bizony nagyon tudja csökkenteni, az ingerlékenység fokozódása, a libidó, az orgazmuskészség csökkenése, a memóriazavarokat ugye már említettem, illetve a koncentráció képesség. És ez mind oda vezet gyakorlatilag egy dominóként, hogy a páciens önértékelése ugye romlik, a helytállási képessége akár munkahelyen, akár a párkapcsolatokban ugye jelentősen csökken, és ez mind oda vezet, hogy akár depresszió is kialakulhat, és ez egy ilyen cirkulus viciosus, hogy begyűrűzik, és gyakorlatilag teljes mértékben tönkreteti a páciens életminőségét. Viszont itt muszáj beszúrnom valamit, és nem kritika, de hogy van az mégis 4-8-10 nőből minimum a fele ezekre a tünetekre inkább antidepresszánst kap, mint sem a megfelelő hormonpótlást kapná. Hát igazából azt gondolom, hogy ez hiba. Tehát azt tudjuk, hogy olyan esetekben, hogyha ezek a tünetek markásan jelentkeznek, de a páciens pont olyan kategóriába tartozik, majd erről később még beszélünk, ami miatt neki nem adható adekvát hormonpótló kezelés, akkor valóban az antidepresszáns, az úgynevezett SSRI szereknek az alkalmazása nagyon hatékony tud lenni ezekre a tünetekre. És ilyenkor igen alkalmazni kell, de nem úgy, hogy ezt abból a célból alkalmazzuk, hogy magát a hormonkezelést azt ne adjuk. Tehát ez csak akkor szükséges és kell adni, hogyha vagy nem elég effektív a valódi hormonális kezelés, vagy a hormonpótló kezelés, vagy pedig a páciensnek nem adható a menopauzális hormonterápia. De hogy nekem ebben ott van a csont, bocsánat, hogy ezt mondom, hogy elmegy egy menopauzás nő, mondjuk egy pszichiáterhez, vagy elmegy egy neurológushoz. Tehát nevezzük nevén mondjuk a szakágakat. Mert hangulatingadozáson van, mert agyiködön van, mert egyszerűen olyan az érzelmi amplitudom, hogy már a biztosítékot is kiverem otthon, tehát ez szörnyű, ráment már a párkapcsolatom, rámentek a munkahelyi, a baráti kapcsolataim. Nyilván mit fog csinálni az adott szakorvos? Hát nyugtassuk le, hát szedáljuk le valahogyan,
oldjuk meg ezt az egészet. Tehát, hogy ami nekem itt egy kérdéskör, és ami nem csak magánemberként zavar, hanem azt gondolom, hogy a nők érdekében zavar, hogy miért nincs ez úgy vizsgálva, hogyha már látják, hogy hány éves az a páciens, aki odament, hogy meg legyen kérdezve, hogy erről valóban érdeklődve legyen, hogy lássanak egy labort, hogy mégis, vagy hogy volt-e bármilyen másik szakorvosi ajánlás, mert hogy azért ezek nincsenek. Tehát nekem az a problémám, hogy erre ez a típusú protokoll viszont nincs felépítve, és persze, mint szakorvos, amit ő megállapít, arra abszolút indokolt, hogy mondjuk adjon egy antidepresszánst, de mi van akkor, ha itt ezt meg lehetne oldani konkrétan azzal, hogy adjunk már, vagy pótoljunk már konkrétan hormont. Tehát én nem látom a kommunikációt a társterületek nagyon között. Nagyon jó a kérdés, és itt visszacsatolok arra, ami bevezetőben ugye már volt is róla szó, hogy ugye a társszakmáknak a szoros együttműködése a páciensek gyógyítása, kezelése érdekében nagyon fontos lenne. Tehát teszem azt, hogyha egy ilyen hölgypáciens hamarabb megy el a tapasztalt pszichológiai tünetek miatt egy pszichiáterhez vagy pszichológushoz, akkor annak a kollégának azon túl, hogy szakmáján belül megvizsgálja a pácienst, gondolnia kell arra, hogy esetleg az életkorából adódóan ez már ugye egy menopauzális tünetegyüttes részeként jelentkezik az ő páciensénél, és nem biztos, hogy csak és kizárólag például ennél a példán maradva egy antidepresszáns adásával kell ő neki kezelni, mert ezzel lehet, hogy javíthatja a páciens irányájú tüneteit, de a többire ez nem lesz válasz. Tehát ilyenkor neki el kéne irányítani a pácienst nőgyógyászhoz, vagy olyan menopauza ambulanciára, ahol ezzel kapcsolatban effektíven tudnak a páciensnek segíteni, esetleg megvárni az antidepresszáns terápiával, hogy az itt alkalmazott gyógyszeres kezelés, hormonterápia, és nem a pszichiáter feladata, ugye ezt megítélni, hogy ezt kaphatja a páciens, illetve fölírni neki, kifejti azt a hatását, és lehet, hogy egyébként a pszichiátriai panaszain is enyhít, vagy akár meg is oldja antidepresszáns nélkül. Megfordítom a helyzetet, nyilván, hogyha egy menopauzával foglalkozó szakember egy adekvát és általa jól beállítottnak vélt menopauzális hormonpótló terápia mellett azt tapasztalja, hogy a páciens ennek ellenére még ilyen pszichológiai panaszokkal továbbra is küzd, akkor viszont neki valóban el kell küldeni a pácienst pszichiáterhez vagy pszichológushoz, hogy akkor még egy kiegészítő terápiát megkezdjen az adott területen. Igen, de hogy ezt körbe kéne járni, és egységesen kéne nézni holisztikusan. És a holisztikust, ezt mi van, most nem spirituális szemléletben mondom, hanem mindennel összefügg. És hogyha csak egyszavas kérdéseket tennék föl, a menopauza hiszti? Semmiképp nem tekintető annak. Még hogyha sokszor úgy is érzi a páciens, vagy a környezete, hogy ő most hisztizik. Ez ugye nem jó szó rá, meg elég degradáló, de valóban van egy ilyen vonulat is a dolognak, de semmiképp nem tartható hisztinek. Hanem, mert konkrét olyan okai vannak, amiről a páciens nem tehet. Természetes velejárója. Így van. De a menopauza az egy jelenség? Nem. A menopauza egy állapot? Így van. De ez bármikor fordulhat olyan állapotba, amit egyébként kezelni kell. Szóval amikor azt halljuk, hogy hisztizik, mert menopauzás, ugyan már, hát ez csak egy jelenség, mert divat lett most menopauzásnak lenni, meg hát hogy úgyis csak ez egy állapot, hát ez mindenkit utolér, hát ez így ebben a formában, ha ezt a csomagot nézzük, akkor nem igaz, csak az a része, hogy igen, mert eljön az az idő, amikor ebbe az állapotba kerülünk, de ezt kezelni kell. Tehát ezt nem lehet így parlagon hagyni. Azok a nők, akik nem éreznek semmit a menopauzából. Nekem a magánvéleményem az, hogy szerintem ilyen nincs. Tehát ez előbb-utóbb kifejti a fiziológiás hatását. Tehát azok, akik nem érzik, mert nem ugyanazokat a tüneteket élik meg, náluk is bekövetkezik az, hogy egyszer csak megjelenik a testükben olyan tünet, amit kezelni kell, tehát jönnek-e ugyanazok a társbetegségek? Vagy tényleg vannak ennyire szerencsés, bár én csak orvosi csodának mondom ezeket a hölgyeket, akiknek soha semmilyen panaszuk nincs. De hogyan? Hát nagyon jelentős egyéni különbségek vannak. Tehát valóban vannak olyan páciensek, akik nem élik meg ezeket a tüneteket, vagy csak nagyon enyhén. Sokszor sokáig észre sem veszik. Abban is nagy különbség van, ugye erről is már beszéltünk, hogy ez az állapot hány éves korban következik be, és a petefészek kimerülése milyen gyors, milyen tempójú.
Van olyan 55 éves páciens, ugye általában azt szoktuk mondani, hogy 50 és 55 éves kor között következik be a hölgyeknél legnagyobb számban, tehát átlagban a menopauza. Van, aki 55 éves korában még gyakorlatilag vígan menstruál. Nyilván nála jóval később fognak megjelenni a tünetek, ahogy majd kimerül a petefészek, és lehet, hogy sokkal stramabbul fogja viselni, mert még az a bazális hormontermelés az ő petefészkein, még akkor is, hogy egyébként a női nemi ciklus fenntartására már az ő esetében sem lesz képes ez az ösztrogén szint. Még bőven elég ahhoz, hogy gyakorlatilag tünetmentesen éljen. Tehát, ahogy mondtam, igazából, hogy azért azt nem mondhatom, hogy semmilyen kockázata nincs egy menopauzális hormonterápiának, tünetvezérelten célszerű a kezeléseknek a megkezdése. De monitorozni kell az egyéb fizikális állapotokat, mert előfordulhat, hogy valaki tényleg annyira jól viseli a tüneteket, vagy nem is éli meg. Nála is jelentkeznek, csak esetleg nem is percipiálja, de azok a negatív folyamatok az ő szervezetében is elindultak. Tehát elengedhetetlen a rendszeres szűrővizsgálatokon való részvétel, a vérnyomás ellenőrzés, adott esetben a vércukor ellenőrzés, laborokkal vizsgálni a vérzsírokat, és ezek alapján meg lehet becsülni, hogy esetleg mégis van neki szüksége szupportációra, annak ellenére, hogy egyébként mondjuk nem szenved határozottan a tünetektől. Akik viszont szenvednek határozottan ezektől a tünetektől, majd erre kitérünk, hogy pótlunk-e hormont, és a pótlunk hormont, akkor hogyan kell hormont pótolni, de akkor megérkezünk a posztmenopauzába. Mi is a posztmenopauza? Ugye, ahogy mondtam, definíció szerint a posztmenopauza gyakorlatilag menopauza utáni, ami egy időpont, az utáni állapotot tekintjük, gyakorlatilag a páciens élete végig tart ugye, ez a terület. Van egy korai része, ezt úgy tartja az irodalom, hogy ez 60 éves korig tart, és utána van a 60 év utáni a késői posztmenopauzális életszakasz. Ugye ebben az állapotban már gyakorlatilag a petefészek hormontermelése annyira lecsökken, hogy a női nemi ciklus már nem tudja fenntartani. Hogy mondtam, hogy egyénenként ugye ennek eltérő a mértéke, az, hogy már a ciklus nem jelentkezik, ez még nem azt jelenti, hogy ugyanakkor az ösztrogén szint, ami detektálható mondjuk a vérébe a páciensnek, ez részben ugye meghatározhatja, hogy ez milyen tüneteket okoz, de azok a folyamatok, amiket már elmondtam, amikről már ugye csoportokra osztottuk, hogy milyen tünetekkel járhat, ezek akkor is zajlanak a háttérben. Csak a mértéke lehet eltérő egyénenként, és ez igazából genetika által kódolt. Pótlunk hormont, vagy nem pótlunk hormont? És hogyha nem, miért nem? És ha igen, akkor miért igen? Jelen pillanatban azt gondoljuk, hogy mindenképp célszerű hormont pótolni, kivétel azokban az esetekben, amikor olyan ismert betegség áll fönt, ami ezt kontraindikálja. Mi például? Csak mondok egy példát, sok ilyen állapot állhat fönt, de talán az egyik legismertebb, hogy olyan korábbi tumoros előzmény kapcsán, ami a hormonkezelés hatással esetleg a tumor recidiváját az fokozhatja. Hagyj kérdezek itt vissza, doktor úr, hogy említetted, hogy vannak olyan esetek is, amikor egyébként lehet még onkológiai érintettséggel is hormont pótolni. Így van. Tehát, hogy ez nem zárja ki, csak vannak bizonyos olyan típusú daganatok, amik nem engedik, tehát már semmilyen formában. De ez nem jelenti azt, hogyha valakinek volt valamilyen ilyen típusú érintettsége, hogy ne kaphatna hormont. Jól értettem? Abszolút igen, erről majd későbbiekben beszéltünk is róla, hogy majd részletesen ezt megtárgyaljuk. Ez egy ilyen külön területe itt a menopauzális hormonterápiának. Valóban egyre több olyan irodalmi adat áll rendelkezésre, egyre több olyan nagyon komoly, nagy esetszámú tanulmány áll rendelkezésre, ami alapján már meg tudjuk ítélni, hogy melyek azok a daganattípusok. Itt nem csak nőgyógyászati daganatokra beszélünk, bármilyen női szervezetben előforduló tumoros megbetegedésre, aminek, hogyha az előzményben egy ilyen megbetegedés szerepelt, és az gyógyításra került, akkor is adható biztonsággal a menopauzális hormonpótlókezelés, illetve vannak olyan tumortípusok, aminél igazolt az, hogy a tumor recidiváját egyértelműen fokozza, és ezért ezekben az esetekben, válogatott esetekben mindenképp kerülendő és abszolút kontraindikált. Ha most csak a nőgyógyászati részén maradunk, már pedig ott maradunk, hiszen ez a te szakterületed, akkor pótolunk hormont. Nézzük meg, hogyha pótolunk hormont, akkor az milyen formában tud megtörténni. Mert azt gondolom, az esetek 90%-ában a nők ettől nemhogy félnek, rettegnek, és azok a szakorvosok sem vállalják, akik jelen pillanatban a kezelő orvosaik. Tehát itt egy tévhitek vannak, én ezt
kimerem jelenteni, nagyon sokat utána olvastam, és nagyon sok nőt megkérdeztem, aki viszont vállalta, és mindegyik kivétel nélkül csak az áldásos hatásáról számol be, hogy mi az oka annak, hogy ha adunk hormont, akkor mégsem adunk hormont. Tehát beszélünk róla, érintjük, de jó lenne, de nem magyarázzuk el a páciensnek, hogy miről van szó, hogy kell ettől félni, nem kell félni, mindenki csak ugyanazt mondja, jaj, nem, mert akkor petefészek rákom lesz, mellrákom lesz, és méh rákom lesz. Ez miért van ennyire tévesen bent a köztudatban? Tehát hogy lehet az, hogy a szakma sem kommunikálja ki, és amúgy máshol sem lehet elérni ezeket, csak hogyha valaki nagyon beleveti magát a tudományos publicitásokba. Hát ez valóban így van. Igazából ez arra vezethető vissza, hogy még a tudományos belkekben is, hogyha visszanézünk ennek a hormonpótló kezelésnek a történelmére, akkor van egy ilyen hullámzó dinamikája ennek a dolognak. Annak idején, amikor ugye fölismerték, hogy számos ilyen betegségtünet az ösztrogénszint csökkenéséhez vezethető vissza, akkor nyilván logikusan jött a kutatók részéről is, az orvosok részéről is, akkor pótoljuk vissza azt a hormont, és akkor megoldjuk ezt a problémát. Ez a teória nyilván igaz is volt, aztán nyilván ellenőrizetlenül elkezdték és elég nagy dózisban adni a hormonpótló kezeléseket, ami után egyre több olyan adat állt rendelkezésre, ami kimutatta ennek az árnyoldalát, az esetleges okozott problémákat, betegségeket, emlőkarcinoma, rizikónövekedés, stb. Vénás tromboembóliás eredményeknek az esetszámának a megemelkedését, akkor hirtelen jött egy stop. Akkor kikiáltották, hogy az ördögtől való, és akkor mindenki, mind a szakma, mind a laikus közönség távol tartotta magát. Akkor hirtelen abban maradtak ezek a terápiák, kezelések. Aztán nyilván utána elkezdték már részletesebben és szofisztikáltabban vizsgálgatni az eredményeket, titrálni a hormonszinteket, amivel el lehet érni azt a hatást, ami már megfelelő, anélkül, hogy a mellékhatás profil az nagyon drasztikusan megemelkedne, és az egyre több ilyen irodalmi adatok alapján kiderült, hogy azért ez mégsem olyan veszélyes, mint ahogy a kezdeti föllángolás után jött negatív eredmények kapcsán ugye erre számolhattunk, vagy számíthatunk, és akkor jöttek azok a tanulmányok, amik azt vizsgálták, hogy akkor milyen esetekben lehet biztonsággal, milyen előnyökkel jár, milyen dózisban, milyen formában kell alkalmazni ezeket a hormonkészítményeket, ami biztonságos, és a betegek számára, ahogy beszéltük is, már preventív, illetve a tüneteit el tudja mulasztani. Tehát, ha jól értem, arról beszéltél, hogy itt arról van szó, hogy lehet pótolni hormont, hiszen nem kapunk olyan hormont, ami a szervezetünkben nincs, de meg kell találni azt az egészséges arányt, a megfelelő arányt, hogy mi az a mennyiség, amit pótolni kell. Meg hogy milyen módon juttatjuk be a szervezetben, mert most már nagyon sok adat áll rendelkezés. Ez egy nagyon érdekes. Ebben is jelentős különbségek milyen vannak. módon juttatjuk be? Igen, tehát például, ha nézzük a tüszőhormont, tehát az ösztrogént, akkor ezt nyilván kézenfekvő, hogy bejuttathatjuk szájon át szedett formában, bejuttathatjuk most már olyan transzdermális készítmények formájába, aminek a biztonságossága úgy tűnik, hogy bőven fölülmúlja a perosz készítményeknek az alkalmazását. Tehát, hogy nanohormon tulajdonképpen van, bőrön át. Akár bőrön át alkalmazott zselé, vagy spré formájában alkalmazott ösztrogénpótlásnak kisebb a rizikója, és bizonyos betegségek esetleges kialakulása vonatkozásában nem áll úgy fönn, mint a perosz alkalmazott formában. Ezt tehát ha lefordítjuk magyarra, a transzdermális készítmények alkalmazása során a vénás és embóliás trombózis szövődményeknek a rátája gyakorlatilag jóval alacsonyabb, és biztonságosabban alkalmazható, mint például a perosz alkalmazott formában. De hogyha valakinek magasabbak voltak a trombocita számai például, ha már trombózisról beszélünk, mélyvénás trombózisról beszélünk, minden esetben kizár mondjuk egy ilyen nanohormonterápiát, vagy ott is meg kell találni azt az egészséges mennyiséget vagy utat, amivel ezt talán mégis be lehet juttatni, vagy ezt teljesen kizárja? Hát ugye társzakmák, tehát itt adott esetben, hogyha ismert a páciensnek ilyen irányú előzménye, vagy van is erre olyan vizsgálati anyaga, DNS vizsgálat, ami kimutatja, hogy neki van egy öröklött trombofíliára való hajlama, akkor ilyenkor célszerű hematológussal is konzultálni, hogy szabad-e vagy nem szabad-e mondjuk szisztémás hormonális kezelést alkalmazni, mert bizony ez már az a kategória, ami abba esik, hogy előfordulhat, hogy a válasz az, hogy nem.
Bocsáss meg, doktor úr, azt emeljük már ki, hogy amikor szisztémás hormonkezelésről beszélsz, akkor tehát az egész szervezetre ható, szervezet. így van. Tehát, igen. mert ugye majd még beszélünk arról, hogy van lokális kezelési lehetőség, ami ilyen esetekben is biztonsággal alkalmazható. És ez nem kizáró tényező, mondjuk egy ismert és igazolt trombofília.